Nézzük, hogyan indult a napja három nőnek, akik sajnos elkéstek a munkahelyükről. Vera autója nem indult reggel. A férje vitte be végül az irodába, emiatt alaposan elkésett. Gábor a főnöke felemelte a hangját, amikor meglátta őt. Jól leteremtette a késés miatt. Vera meg sem tudott szólalni. Elkeseredettségében elbújt a kollégái elől és sírni kezdett. Julinak is hasonlóan indult a napja. Neki a gyermeke betegedett meg reggel. Orvoshoz vitte, így késve érkezett a munkahelyére. A főnöke durva hangnemben kérte számon. Julinak bár bántotta a helyzet, sikerült higgadt stílusban magyarázatot adnia a mulasztásra. Dorottya napja szintén nehezen kezdődött, férje megbetegedett. Így neki kellett óvodába vinnie kislányukat. Félve lépett be az iroda ajtaján, mert elkésett. Főnöke István érdeklődve kérdezte meg, hogy miért nem jelent meg időben az irodában. Dorottyának, látva, hogy nyugodtan meg tudják beszélni a helyzetet, hatalmas kő esett le a szívéről. Bárcsak Verának és Julinak is így kezdődött volna a napja.